Üdvözlöm a kedves nézőinket! Önök az Info TV hírműsorát láthatják. Elsőként a közélet és a kultúra hírei következnek. Telekadóról és építményadóról alkotott rendeletet a város képviselőtestülete a hétfői rendkívüli ülésén. Az MSZP frakció igen szavazatával, a Fidesz-KDNP nem szavazatával és a jobbikos képviselő tartózkodása mellett fogadta el a testület a polgármester javaslatait. 2016. január 1-től a 100 négyzetméter alatti hasznos alapterületű építmény esetén telekadó, e fölött építményadó fizetési kötelezettség áll fenn. Külterületen a vállalkozási és egyéb célt szolgáló földterület esetén a 800 négyzetméter mentesség megszűnik. Az építményadó négyzetméterenként januártól 1750 forintra emelkedik. Az önkormányzat 80 millió forint építményadó bevétel növekedést vár az új rendelettől. Egyelőre alpolgármester nélkül boldogul Devecser, bár a hétfői képviselőtestületi ülés utolsó napi rendi pontja volt az alpolgármester megválasztása, eskütétele és tiszteletdíjának megállapítása, a polgármester nem tett javaslatot a tisztség betöltésére. A város jobbikos polgármestere Ferenczy Gábor javaslatára a képviselőtestület közel egy hónapja visszavonta Kozma György alpolgármesteri megbízását. Bendes István jegyző az ülésen elmondta, hogy ha nem választ alpolgármestert a képviselőtestület, akkor erre a kormányhivatal határozatban írhat elő kötelezettséget. Amennyiben ennek sem tesznek eleget, akkor bírósági döntés alapján a kormányhivatal jelöli ki az alpolgármestert. Kozma György kijelentette, hogy nem kívánja a kormányhivatalra bízni az alpolgármester megválasztását, ezért az ünnepek után javaslatot tesz a testület felosztására, ha Ferenczy Gábor nem tesz javaslatot az alpolgármesteri pozíció betöltésére. Koncepcionális különbözőség miatt a vitathatatlan sikerek ellenére lemondott a Hegyközségek Nemzeti Tanácsának elnöke, Tornai Tamás, akinek határozott fellépésével szemben az elnökség tagjainak többsége óvatosabb, inkább kompromisszumokon nyugvó módon képzeli el a szervezet működését. Lemondását követően Fazekas Sándor földművelésügyi miniszter levélben fejezte ki köszönetét azért a munkáért, amellyel sikeresen előkészítette és elindította a HNT szakmaközi szervezetként történő működését, intézményesítette az ágazaton belül a szakmai szervezetek együttműködését, kialakította a HNT új működési irányvonalát. Lássuk, milyen időjárás várható holnap Ajkán. Szerdán kezdetben helyenként még kisebb eső előfordulhat, de napközben számottevő csapadék már nem várható. Felszakadozik a felhőzet, kisüt a nap. Továbbra is lesznek kissé szeles tájaink. A legmagasabb hőmérséklet 9 fok között alakul. Köszönöm a figyelmüket, keressenek minket a weboldalunkon és a Facebook oldalunkon. A viszontlátásra! ...45-ös Colt. Nos, ez ugyan több mint 200 méter másodpercenként, de ez így is kevés, nem igaz, Péter? Az 1000 megabit másodpercenkénti sebesség élményéhez semmi sem hasonlítható. Diginet 1000 már havi 4000 forinttól, okos csomagban tévé és telefon mellé rendelve. Részletekért hívja a 1272-t vagy kattintson. Digi, egyszerű a választás. Telekadóról és az építményadóról szóló rendelet módosítása megtárgyalta a gazdasági bizottság Kalkai Péter elnök volt. Köszönöm a szót, polgármester úr. A bizottság mindkét határozati javaslatot Öttinger szavazattal, 2 nem szavazat ellenében
Köszönöm. Pénzügyi Bizottságról nem használni fog. Köszönöm a szót, a bizottság megtárgyalta, és mindkét határozat esetében egy nem szavazott vele, tartózkodás és 4 visszaszavazott vele. Köszönöm. Köszönöm, Jenzi úrnak van kiegészítése. Tisztelt Képviselőtestület, 2 elírás van sajnos a kiküldött anyagban. Az egyik előterjesztés, az előterjesztés második oldalának záró mondatában, természetesen a címmel összhangban a képviselőtestület 2 új rendeletet alkot, tehát nem csak a telekadó esetében, hanem az építményadó esetén is új rendelet megalkotására kerül sor, valamint a telekadóról szóló rendelet tervezett 4. paragrafusának első bekezdésében a helyes mondat a következő: a telek éves mértéke a HTV 19.20 paragrafus és a rendelet 5. paragrafusában meghatározottak kivételével. Tehát nem a szerint szó szerepel a rendeletben, hanem a kivételével lesz szó. Köszönöm szépen. Köszönöm, kinek a kérdése. Kérdés, Ülök Zoltán, Köszönöm szépen, polgármester úr, csak azt szeretném megkérdezni, hogy mi indokolja az építményadó esetében a 13%-os emelést? Van a végkérdés. Még az adott a másnap úr. Köszönöm a szót, polgármester úr. Jelenleg a telekadó most végül a külterületi mintatásokkal. Kérdésem az, hogy mi történik azokkal a magánszemélyekkel, vagy vállalkozókkal, akik ugye eddig nem tudtak erről a telekadó bevezetésről, és mondjuk már nem használja a vállalkozását, megmaradt a területen, vagy éppen magánszemélynek van egy külső terület, amit egyáltalán nem használ, nem tartozik benne azokban a területekben, amire nem lehet adót kivetni, ami neki lehetősége akár felajánlni az önkormányzatot, és vagy egy nem kell rendetet eladni. Tehát ez a kérdésem, hogy van az a lehetőség, hogy a önkormányzati szervetet felajánlni, vagy átadni. Puskás Karol képviselő úr, kérdés. Köszönöm szépen, polgármester úr. Nekem egy kérdésem van. Tapasztaltuk azt, hogy van olyan cég, aki kapott revízióra levelet értesítést, ez általános volt, vagy csak egyedi elbírálásról történt? Vakonyi erőmű kapott például az építményadó bevalláshoz egy levelet a polgármesteri hivataltól. És ez van a kérdésem, hogy ez általános jellegű volt, vagy csak egyedi, vagy esetleg nem tudok úgy, hogy jelzőről van szó. Köszönöm. Még egy kérdés? Igen. Köszönöm szépen, polgármester úr, bocsánat, az előbb elfelejtettem. Azt szeretném megkérdezni, hogy mennyiben családi házas övezetben vállalkozás működik külön műhelyben, de a műhely élete nem éri a 100 négyzetmétert. És ugye innentől kezdve telekadó kötelezettség alá fog esni, milyen módon történik a megosztás? Tisztelt Képviselőtestület, megpróbálok minden kérdésre válaszolni. Ugye igazából önkormányzati oldalról az építményadóért a bármilyen adóemelését az a körülmény indokolja, ami mindenki előtt ismert, hogy az önkormányzatok adóerő képességét veszik figyelembe különböző állami támogatásoknál, feladatfinanszírozásnál és egyéb esetekben. Tehát tulajdonképpen, ha nem szed be az önkormányzat egy adót, és mondjuk az építményadó esetében is még az önkormányzat azért jócskán alatta marad a kivethető maximumra, abban az esetben úgy ítélik meg, hogy nem tesz meg mindent a bevételeinek a megszerzése érdekében, és ettől még az állami finanszírozás nem lesz magasabb. Telekadó esetén ugye kibővült valóban a külterületekkel, erre itt igazából nem készült átmeneti szabály, nem is köteles ilyet alkotni az önkormányzat, de amit Pék úr mondott, arra mindig is volt megoldás, eddig is voltak földterületfelajánlások az önkormányzat fele, erről a képviselőtestület egyedi döntést hoz, illetve hát értékfüggő, mert bizonyos esetekben ugye a GVB is dönthetne volna, én azt gondolom, hogy ez célszerűen képviselőtestületi hatáskör, tehát ha valaki úgy ítéli meg, hogy őnek olyan területe van, amit nem tud használni, és nem kíván utána adót fizetni, természetesen akár az államnak, akár az önkormányzatok felajánlhatja. Az önrevízió
milliós kérdéskörben egyedi adóügyekben ugye nyilvános ülés keretében nem lehet nyilatkozni, ezért általános leszek. Minden olyan esetben önrevízióra történő felhívást küld ki ellenőrzése során az önkormányzati adóhatóság, ahol azt állapítja meg, hogy a tényleges bevallásában szereplő tehát az adóra bejelentett négyzetméter nem esik egybe a valós térképi nyilvántartással. Tehát vélhetően az ön által említett cég esetében azok került erre sor, mert nem annyi terület, vagy nem akkora épület után fizette az elmúlt években az adót, amennyi ténylegesen adókötelezettség alá esett volna. Tehát ez nem kivételezés kérdésköre, hanem az adóhatóságnak feladata, hogy folyamatosan adóellenőrzést végezzen. Ennek keretében a bevallásokat össze kell, hogy vesse az ingatlan nyilvántartási adatokkal, és minden esetben azt állapítja meg, mondjuk egy épület esetében, hogy ez az ingatlan nyilvántartás szerint most a konkrét esettől elvonatkoztatva 4000 négyzetméteres az érintett adóalany, meg 2000 négyzetméter után fizet adót, akkor nyilvánvaló, hogy ebben az esetben őrevízióra szólítjuk fel az adott céget. És az utolsó kérdés, itt a családi házas övezetekben vélhetően a rendelet még teljesen új ahhoz, vagy a rendelet tervezet, hogy annak az értelmezése adjon okot esetleg félreértésekre. Fülöp képviselő úr a családi házas övezetről beszélt. Ugye a rendelet egyértelműen rögzíti, hogy a lakóház építésére alkalmas, az annak célját szolgáló lakóterület az abszolút tárgyánál fogva adómentes. Tehát itt fel sem merülhet, hogyha ott van egy vállalkozási célú épület egy családi házas övezetben, hogy az terepadó alá essen, hanem egyértelműen a vállalkozási célú ingatlan rész után építményadót kell neki a jövőben is fizetni, hiszen maga a terek az, ha csak lakóház lenne rajta, az adómentes lenne, de mivel ő ott vállalkozási célú tevékenységet folytat, emiatt építményadóval. Annál is inkább, mert a jogszabály alapján egyébként épületről van szó, tehát ha van egy épület, ami mondjuk tételezzük fel, mondjuk vegyük a belváros, ahol van egy üzletközpont, vagy egy üzletsor, amelyik tételezzük fel több ezer négyzetméteres, attól, hogy valakinek 27 négyzetméteres üzlethelyisége van, értelemszerűen nem terepadót fog fizetni, hanem építményadót fog a jövőben is. Tehát itt ebben a tekintetben értékelhető változás nem volt ez a rendelet. Azt mondjuk, csak az egyik válaszodat kiegészíteni, Jenzi úr, hogy Pék Attila képviselő úrnak a kérdésére, hogy igen, erre számítani lehet, hogy ilyen megnövekedett tervek esetén lesz, aki szívesen lemondana az ingatlanáról. Ugye erre, illetve tekintettel arra, hogy már néhány hónappal ezelőtt létrehoztuk a város épületállományára vonatkozó rendelkezésünket is, ott is bizony előfordulhat, hogy valaki úgy látja helyesebbnek, ha ő nem újítja fel akár lakóházát, vagy más jellegű ingatlanát, hanem esetleg az önkormányzatot hozza olyan helyzetbe, hogy vegye át az ingatlanát. Ebben az esetben mi állunk ezzel, és egy ingatlan alapot kívánunk létrehozni, ahol nyilván az ingatlan értékétől függően megállapodunk ösztönző jelleggel, természetesen lehet az térítésmentes is, de én nem ezt tartom azért általánosnak, hanem valamilyen kedvezményes díj fejében átvesszük az ingatlanát. Megnyitom a vitát a előterjesztések fölött. Köszönöm, polgármester úr. A pénzügyi bizottság ülésén, illetve a gazdasági bizottság ülésén eléggé körbe jártuk ezt a napirendi pontot, és hát Istennek azért van valamelyes könnyebbség az előző előterjesztéshez képest. De mindenképpen azért szerintem jelentős problémát fog okozni ennek a bevezetését követően azért néhány vállalkozás esetében ez az anyag. Ja, nagyon sokat gondolkodtunk, beszélgettünk erről, és a meghatározott 100 négyzetméteres limit vagy igény, amelyet az önkormányzat megfogalmazott. Ma már ugye nem kötelező jelleggel, mint az ezt megelőző előterjesztésben, hanem hát 100 négyzetméter az a épület nagyság, amelynél átfordul az adó, és az építményadót kell fizetni az ingatlan adó helyett. Én változóan azt mondom, hogy ha türelmi időt nem vezetünk be ebbe az adórendben, akkor ez borzasztó nagy terhet jelent egyes vállalkozásoknál. Én nem akarom önmagamat ismételni, gondolom, hogy a
városvezető koalíció a frakcióülésen végig beszélte ezt, hiszen abban a két bizottsági ülésen ezt kiveséztük. Ott is azt kértem, hogy legalább 1 év türelmi időt adjunk, hiszen január 1-től életbe lép egy olyan kormányzati rendelet, amely a vállalkozások egy részét milliós nagyságrendben adóval terhezi meg, és nincsen ideje arra, hogy akár egy ingatlan építkezésből elkezdjék, az befejezze, és ugye évelős lakhatási engedélyen átfordítsa. Én arra kérem a polgármester urat, hogy fontolja ezt meg, és legalább 1 év türelmi időt tegyünk be ebbe a rendeletbe. Hozzáteszem még kiegészítésképpen, hogy kérdésként nem tettem fel, hogy a városban vannak olyan nagyterületű kereskedelmi övezetekben lévő ingatlanok, amelyeknek a beépítése 100 négyzetméterre szinte elképzelhetetlen, mert a funkciója a területen más. Most a kényszerben valaki átteszünk egy 100 négyzetmétert, akkor nem tudom, hogy ennek a következménye mi lesz, és hosszú távon mi alakulnak ki a nagy területeket, és nem hagyja a vállalkozásoknak, nem hagyja arra a lehetőséget, és így, hogy végigolják a koncepcióját, és mondjuk egy éven belüli lehetőséggel, némi presszívóval természetesen az önkormányzat részéről, mégiscsak inspiráljuk arra, hogy lépjen valamit, de hát egy egyéves türelmi idő az mindenképpen kellene ehhez. Köszönöm szépen. Van-e még hozzászólás? Látom, hogy nincsen. Akkor lezárom a vitát. Nekem volt, csak nem telefonálom. Mindig kétszer nyomtuk meg. Kétszer? Egyszer nyomtuk. Most. Igen, akkor van egy sötét arányra átterült a képernyőt, pedig elmondtam meg a tanítőjúval. Csak egészen röviden a város mozgó erejére is gondolnunk kell, mert egy vállalkozó, ha be akar települni, akkor azért megnézi, hogy milyen adózás folyik itt helyben. És van már itt 2 község, nem tudom mennyire köztudott, Csebánya és Tiskevár, amelyik adóparadicsom módjára működik. Tehát olyan vállalkozások, amelyeknek nagy a területigényük, fuvarozó cégek, ahol sok gépjárművet kell elhelyezni, vagy autókereskedők, azok könnyen áttehetik a székhelyüket. Kétségtelen, akinek már területe van, nem egy könnyen tud ettől megszabadulni. Én csak azt mondom, hogy erre is gondolnunk kellene. Köszönöm. Most ismételten lezárom a vitát. Tisztelt képviselőtestület, ugye itt ebben a rendeletben a jogszabályalkotónak a szándéka az egy fontos dolog. Ugye mi vagyunk a jogszabályalkotó. Tehát a mi szándékunk az pedig az, hogy azok a területek, elsősorban ipari területek, amelyek forgalom hevernek, amelyeket nem hasznosítanak, vagy olyan módon használják, ami nem felel meg a város érdekének, azok változzanak. Tehát nincs szükség semmiféle türelmi időre, mert ezek a területek, ezek több 10 év óta az alvó állapotban találhatók, alszanak, legkisebb alszanak azok a területek. De mindjárt mondunk majd konkrét példákat. Úgyhogy itt már ilyen 10-15 év után még egy év türelmi idő az értelmetlen. Ugye eddig kellett volna a területekkel foglalkozni. Beépítetlen területekről volt szó. Mindegy, hogy belterület vagy külterület. A mi célunk az, hogy elsősorban az ipari területek, azok változzanak, épüljenek be, fejlődjenek. Ne konténerekkel, meg ne sufnikkal, meg ne portásfülkékkel, hanem végleges építményekkel. Ugye azért említettem ezeket a jellemzőket, mert sajnos ezek fordulnak el. Ugye jó néhány területet mondom, ideiglenes portásfülkéket helyeztek el, mondtam, hogy akkor ez majd beépítettnek minősül. Hát a korábbi jogszabály szerint valóban annak lehet tekinteni, most már nem lehet annak tekinteni. Ugye az az egyik. A másik, hogy nem, tehát kedvezményezett területekről beszélünk, amelyek ipari tevékenység céljára fejlesztendő. Azokat kisebb mértékben adóztatjuk, ezért van az 5 forint per négyzetméteres telepadó. A más jellegű külterületi feladatoknál
Nyilván megüti sok embernek már a szemét, hogy a város kül- és belterülete rettenetesen le van terhelve különböző ipari hulladékokkal és ipari maradványokkal. Ezeket zagytereknek is szokták nevezni. Ugye a zagytereket érinteni fogja ez a rendelkezés. Azért, mert azt szeretnénk, ha ezek olyan értelemben fejlődnek, hogy rekultiválásra kerüljenek. Nem csinálnak ezekkel a területekkel jó néhány év óta semmi. Most vehetjük a különböző zagytereket, kezelőket, ott valahogy is összeforgatás történik, de igazából fejlesztési területként nem jönnek számítani. Mi azt szeretnénk, hogy ezek a területek vagy mezőgazdasági rendeltetési területként alakuljanak vissza, tehát ez se legalább rekultiváción, vagy más jellegű tevékenységben, ipari tevékenységként fejlődjenek. Ezért azt gondolom, hogy azoknak, akik ilyen területeket kezelnek, számolni kell ezzel a valóban jelentős terepanyagok mértékkel. Az építményadóval kapcsolatban még annyit szeretnék elmondani, hogy megint a jogszabályalkotó szándéka a lényeges. Tehát való bizonytalanság, a bíróság is mindig azt mérlegeli, hogy mi volt a jogszabályalkotónak a szándéka. Ugye a város nagyon sok területén és több részén olyan elhanyagult ipari létesítmények vannak, amelyeket már régen le kellett volna bontani. Tessék megnézni a Csingeri városrészt. Ott ételekedik Ármin bánya elhagyott komplexusa, amit már többször a kezelője megígért, hogy lebont, nem. Hát kérem szépen, akkor most fizetni fogja a megemelt építményadót, ha nem mondja. De ugyanez a helyzet a Padragi városrészben is. Padragi városrészben, hát a régi Padragi bányának a Csillán fordítója képviselő, talán így ismerős, ugye? Le se hallották az adott termek között. Mint éppen. Ott csúfkodik már, mikor zárták el a Padragi bányát. 20 évvel ezelőtt. Ott csúfkodik, csak le se hallották. Hát, most biztos, hogy fog vele valami történni, majd fizeték a megemelt építményet. Tehát a jogszabályalkotónak, jelentősen nekünk, az a szándékunk, hogy ezek megváltozzanak, pontják el őket is, vagy lehet vissza a természetnek, a városnak, vagy aki ezt jobban tudja hasznosítani. Tehát mindenkit arra kérek, hogy ez ilyen szempontból nem egy adózás technikai eljárással próbálja megérteni, hanem a szándékot kell a jogszabály rendelkezések mögött megsejteni, és hát nekünk egyértelműen az a szándékunk, hogy ezek a területek, ezek ilyen értelemben fejlődjenek és változzanak. Először a telekadó rendeletről szóval kérném a szavazást, javaslom a ráfogadását. Igen, 5 nem és egy tartózkodásra elfogadtuk, most pedig az építményadóról szavazunk, ott is javaslom az elfogadását. Igen, 5 nem és egy tartózkodásra elfogadtuk. Kezdőt kíván még egy szót szólni. Tisztelt képviselőtestület, az elfogadott telekadórendeletet és építményadórendeletet a mai nappal kihirdettem. A hatályba lépésre azonban természetesen 2016. január 1-én